8 óra van, ez a híradó az M1-en, Kontra György vagyok, jó reggelt kívánok. A V4-ek alapja a szabadság volt, és a szabadság marad, jelentette ki a miniszterelnök a visegrádi országok kormányfőinek csúcs találkozója után Prágában. Orbán Viktor azt mondta, bár az orosz-ukrán háborút különbözőképpen ítélik meg, van értelme a V4-ek együttműködését folytatni. A kormányfő példaként említette a migráció, az energiabiztonság, az ukrán gabona és a brüsszeli adóharmonizációs törekvések kérdését, amelyekben hasonló a visegrádi országok álláspontja. Engem mai találkozó arról győzött meg, hogy a Visegrád él, a Visegrád fontos, a különbségeinket kellő tisztelettel tudomásul tudjuk venni, még ha vitatjuk is egymás álláspontját, és a közös ügyekben pedig van lehetőség az együttműködésre. Magyarország ezért készen áll arra, hogy folytassa az együttműködést. Akik arra fogadtak, hogy a V4 felbomlik, vesztettek, így értékelte a prágai csúcsot a külügyminiszter. Szijjártó Péter azt mondta, a kormányfők hitet tettek a visegrádi együttműködés mellett, amely egybeesik Magyarország nemzeti érdekeivel. Így a jövőben is együtt tudnak működni azokban a kérdésekben, amelyek erősítik Magyarországot, a szuverenitásunkat és a gazdasági versenyképességünket. Együtt tudunk működni annak érdekében, hogy illegális migránsok százezrei ne járkáljanak ide-oda a visegrádi országokban. Együtt tudunk működni annak érdekében, hogy megőrizzük szuverenitásunkat az energiamixünk összeállításában, megőrizzük a szuverenitásunkat és a versenyképességünket azáltal, hogy mi határozzuk meg, hogy milyen adó mértékeket állapítunk meg az országban, és természetesen mi határozzuk azt meg a jövőben, hogy a gazdáinkat milyen módon védjük meg a silány minőségű gabona beáramlásától Európán kívülről. Nincs ugyan konszenzus csapatok Ukrajnába küldéséről, de a lehetőséget nem lehet kizárni. Erről a francia elnök beszélt Párizsban, miután 20 ország vezetőjével egyeztetett az Ukrajnának szánt támogatásról. A nyilatkozat nagy port kavart, az európai vezetők sorra jelentik be, hogy nem terveznek harcoló alakulatokat vezényelni Ukrajnába. A felvetést Magyarország mellett eddig Németország, Svédország, Szlovákia, Spanyolország, Olaszország, az Egyesült Királyság, az Egyesült Államok, Lengyelország, Csehország, Észtország, Horvátország, Bulgária és Dánia is határozottan elutasította. Emmanuel Macron kijelentése kapcsán a miniszterelnöki kabinetiroda államtitkára a magyar miniszterelnök korábbi kijelentésére emlékeztetett. Orbán Viktor ugyanis egy tavalyi interjúban arról beszélt, eljön az a pillanat, amikor Ukrajna támogatói a tankok és vadászgépek után már katonákat is küldenek a hadszíntérre. Nagyon közel vagyunk szerintem ahhoz, hogy komoly javaslatként kerüljön asztalra, hogy szövetséges, Ukrajnával szövetséges országok katonái is lépjék át a határt és menjenek Ukrajna földjére. Eljött a pillanat, Franciaország elnöke meglepő nyíltsággal beszél arról, hogy bár nincsen konszenzus, nincs kizárva, hogy Európa katonákat is küldjön a hadszíntérre. Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être exclu. Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette guerre. A kormány álláspontja nem változott, mi a béketárgyalások és a béke oldalán állunk. Nem csitulnak az indulatok Európában, tovább tiltakoznak a brüsszeli agrárpolitika ellen a spanyol és a lengyel gazdák. Több marokkói áruszállítót kiürítettek és felgyújtották a szállítmányt, amivel a külföldről érkező termékek ellen tiltakoztak. Varsóban közben dulakodás is volt a gazdák és a rendőrök között. Traktorokkal és mezőgazdasági gépekkel zárták le az A9-es autópályát a spanyol farmerek Katalóniában. Hétfő este óta 200-nál is több traktorral, mint egy 500 gazda érkezett. Az uniós tagállamok több mint felében tartanak a demonstrációk hetek óta. A termelők egyebek mellett az Ukrajnából beáramló olcsó termékek ellen demonstrálnak. Más szabályok vonatkoznak az unión kívüli termékekre, mint az európaiakra. Ez igazságtalan, panaszkodott egy férfi. Füstöt lehetett látni az út közepén a francia határ közelében. Dühös tüntetők egy csoportja több teherautót is kiürített, amelyekben Marokkóból származó gyümölcsöt és zöldséget szállítottak. Ezután a terményt felgyújtották. A történteket nem mindenki nézte jó szemmel.
Megértem, hogy tüntetnek, normális, hogy 3-4 napra lezárják az utat, de ez nincs rendben, teherautókat kifosztani nem helyes, mondta egy másik kamionsofőr. Eközben több ezer gazda vonult utcára Varsóban, ahol többen dulakodtak is a rendőrökkel. A lengyel gazdák február eleje óta tüntetnek a beáramló külföldi termékek és az uniós szabályozások ellen. Fokozott határellenőrzésekre, a zöld megállapodás leállítására és konzultációra van szükség a gazdákkal, nem hivatalnokokkal, akiknek fogalmuk sincs az ügyünkről, hanem azokkal, akik nap mint nap ezzel foglalkoznak, fogalmazott egyikük. A több ezres tömeg lengyel zászlókat lengetve végigvonult Varsó utcáin. Először a parlamenthez, majd a közelben lévő miniszterelnöki irodához vonultak. Állításuk szerint elfogyott a türelmük, ezért konkrét lépéseket várnak az új baloldali kormánytól és Brüsszeltől. Folytatódtak az Egyesült Államokban az elnökválasztást megelőző előválasztások. Michigan államban egyszerre voksoltak a republikánus és a demokrata párt hívei. A feldolgozott szavazatok alapján Donald Trump a republikánusok elnök jelölt aspiránsa a várakozásoknak megfelelően itt is győzött. Ezzel ez már a 6. állam, ahol legyőzte vetélytársát Nikki Haley-t. A demokrata előválasztáson a jelenlegi amerikai elnök Joe Biden győzött. A demokrata elnök aspiráns eddig minden előválasztási voksolást megnyert. Demeter Szilárd lesz a Magyar Nemzeti Múzeum főigazgatója, és létrejön a Széchenyi Ferenc Közgyűjteményi Központ, jelentette be Csák János, kulturális és innovációs miniszter az Ez itt a kérdés című műsorban az M5 csatornán. A miniszter elmondta, az új központ alá 6 intézmény tartozik majd: a Magyar Nemzeti Múzeum, az Országos Széchenyi Könyvtár, a Petőfi Irodalmi Múzeum, valamint a Természettudományi, az Iparművészeti és a Vendéglátóipari Múzeum. Demeter Szilárd március 6-án kezdi meg főigazgatói munkáját a Magyar Nemzeti Múzeum élén. Szilárd, ugye ő alapvetően filozófus, de azon ritka emberek közé tartozik, aki dolgozott az Európai Unióval, aki nagy intézményrendszert vezetett, és aki megtartotta egyébként az irodalmi alkotó képességét is. Mert a kultúra az reneszánsz embert kíván. De olyat, aki nem csak értelmezni képes, hanem megszervezni is képes a világot. Több mint 10 milliárd forint kárt okoztak tavaly az online térben elkövetett csalások, mondta Töreki Sándor vezérőr nagy az Országos Rendőrfőkapitányság rendezvényén, amelyen a kiberbűncselekmények veszélyeire hívták fel a figyelmet, és az érdeklődők egyebek mellett szimulátorokat próbálhattak ki, robotkutyával ismerkedhettek és tesztekkel mérhették fel tudásukat. Az Országos Rendőrfőkapitány bűnügyi helyettese hangsúlyozta, a legfontosabb feladat a megelőzés és az edukáció. Az online térben elkövetett bűncselekményeknek a száma rendkívüli módon növekszik. Az elmúlt évben a csalásos bűncselekményeknek a 70%-a mintegy 14 ezer regisztrált bűncselekmény miatt indítottunk, vagy 14 ezer online bűncselekmény miatt indítottunk eljárást. És ha e mögötti számokat megnézem, bőven meghaladja az okozott kár a 10 milliárd forintot. Jól teljesített Chili, a NAV drogkereső kutyája. 1 kiló kokaint szagolt ki egy kamion rakterében a rajkai határátkelőnél. A kábítószer 120 millió forintot ért volna a fekete piacon. Hajszál híján 1 kiló kokaint próbáltak átcsempészni ennek a kamionnak a rakterében a rajkai határátkelő helyen. A csomagot Chili, a drogkereső rendőrkutya szagolta ki. Fekete piaci értéke több mint 120 millió forint lehet. A 48 éves férfi nem először érkezett hasonló áruval Magyarországra. A gyanú szerint a férfi rendszeresen csempészett be Magyarországra kábítószert, esetenként társa segítségével. Mostani alkalommal február 21-én is kábítószert akart becsempészni Magyarországra. Elfogását követően a nyomozóknál a házkutatást tartottak, ahol kábítószergyanús növényi törmeléket foglaltak le. Hamar kiderült azonban, hogy a férfi nem egyedül dolgozott. A BRFK és a NAV munkatársai még aznap őt is meglátogatták. Törvény nevében
Felemelt kézzel, fegyvertelen ügy, jöjjön ki! Míg a kamionsofőrének Sárosdi lakásán csekély mennyiségű drogot, addig bűntársa Óbudai ingatlanában csaknem 200 g kábítószergyanús tablettát találtak. A 41 éves budapesti férfinál tartott kutatáson egy luxusautót, 1 millió forintot, valamint csaknem 200 g amfetamint és annak porciózásához szükséges eszközöket is lefoglaltak. Mindkét férfit kábítószerkereskedelem büntett megalapozott gyanúja miatt vették őrizetbe. Mexikóban kitört a Popocatépetl vulkán. Az ország egyik legveszélyesebb és legaktívabb tűzhányója 2 kilométer magasságban lövel ki magából füstöt, hamut és vulkáni gázokat. A katasztrófavédelem azt tanácsolta a környéken élőknek, hogy ne merészkedjenek a tűzhányó közelébe, és legyenek készenlétben, mert bármikor evakuálhatják őket. A több mint 5000 méter magas vulkán 70 kilométerre fekszik a mexikói fővárostól. Eddig tartott a Híradó, újra megnézhető a híradó.hu oldalon, ott további híreket is találhatnak. Most a Nemzeti Sporthíradó következik, maradjanak velünk továbbra is.